Istenke, vedd térdedre édesanyámat. Istenke, vedd térdedre édesanyámat. Ringasz szelíden, mert nagyon elfáradt. Kiadtál életet, adj neki most álmot, és mivel ígértél, szavadat kell állnod, mert ő mindig hitt, és sose kételkedett, szájára suttogva vette a nevedet. Én nem tudom felfogni, hogy többé nincsen. A szemem gyönge, hogy a semmibe tekintsen, hova a fény is csak úgy jár, hogy megtörve, helyettem nézzél be a mély sírgödörbe, próbálkozz, lehelj oxigént, tüdőd a lomb, nem is válaszolsz, kukasz szikével boncolod, mit összeraktál egyszer végtelen türelemmel, csak csont, csak por, ami volt valamikor ember, mivel nem csak minden vagy, vagy a hiány, magadat operálod a föld alatti ambulancián. Mi mit nyelel a végén, fásultan szitálod a semmiből a semmibe a létező világot, anyát és gyereket, az élőt s a holtat, s mert te teremtetted, nem is káromolhat, csak sírhat vagy könyöröghet, hogy adj neki békét, nem tudjuk, hogyan kezdődött, de tudjuk a végét. Én sem káromollak, hallgass meg imámat, Istenke, vedd térdedre édesanyámat. Rövid életemet megtoldom. Rövid életemet megtoldom hosszú nyári délutánnal, ami szárnyalni akar még belőlem, az itt is szárnyal, hiszen kiderült, mint egy majdnem megfejtett keresztrejtvény, hogy mindenhol megszületik a vers eleve elrendelvén, a többi meg, nos a többi itt marad lent a földön, ami kimaradt a költeményből, azzal is illik törődnöm, mert mohó és buta, szertelen, s nincs benne semmi szellem, de hát bármi esendő szeretem, s muszáj egy-két cselt kieszelnem, hogy ne fájjon kicsiségem, s a kurta időn kétségben ne essem, vagyunk egy páran így e zölden habzó magányos égitesten, mely a koporsónk lesz. De most lustán a nyárba fordul, vele fordul a kert, fényszűrcsöl a klorofil, majd meg bolondul a boldogságtól, dagadt erekkel lüktet a fas, mintha vándorútra kelne a szomszédból, átkúszik a szederinda, a kutya szőrös, bogáncsos pofájából sárga drágakő világít, elnyel a mámor, s mélyül velem a határtalan öntudatlanságig, bennünk a világ, s mi benne csücsülünk nyakig a világban, mint a rég elfelejtett udvaron a napra kitett gyerekkori kádban, a mostani udvar, mint derűs ripacs, a régire visszajátszik, ha bár látom a csalást, de vele játszom, most már semmi se hiányzik, ha mozdulok, velem mozdul fuldokló sóvárgásra minden énem, aki voltam, s akit elhagytam, ahogy a szokás úton és útfélen, s visszanézhetek nyugodtan, vissza is látok apámig, anyámig, e kifogyhatatlan nyári délutánból küldhetek nekik is egy sugárnyit, s a többinek is a föld alá. A halottak elporlott szemhéja megremeg, szó nélkül súg a rög, veled vagyunk. Ne félj, mi örökké veled, fordíts hátad bátran, mert szeretnek szívemben ne legyen kételj, nyakamban pányvas, ne csak azt merjem, amit más is merészel, súlytalanabb már nem is lehetne, ami végül leránt a földbe. Futólag pillantok erre, arra, ez volt az egész kevéske nyári zöldre, és mégis, legalább próbáltam az öröm újhegyén megállni, nincs szebb, mint az élet, s nem is érdemes szebbet kitalálni. Köszönöm szépen, nagyon szép volt. Nagyon szép volt. Térjünk egy picit vissza a kisújszállási Kovács műhelyhez. Az embernek két családja van, az egyikbe születik, a másikat ő hozza létre. Tehát kérdeztelek, hogy voltak-e testvéreid? Igen, volt egy öcsém, akivel gyerekkorunk, az én gyerekkorom 13 évig tartott. Addig együtt éltünk sülve főve, hogy két fiú gyerek tud, tehát árnyéka volt nekem, én neki árnyéka volt, és így tovább, tehát minden egyéb különbség volt köztünk.
Na most ő útja is másra levezetett, az én utam is másra levezetett, és ha ennyire kezdünk előre szaladni, akkor az egész család útja. Másra levezetett, szinte széthult a család, apám eltűnt a nagy építkezésen, előtte még elvették a Kovács műhelyét, ami számomra máig felfoghatatlan, sokáig élt apám 91 évig, soha senki nem kért tőle bocsánatot, hogy elvették a Kovács műhelyt, semmi értelme, miért kell elvenni egy Kovács műhelyt. Az ő életét tönkretették, és ezzel együtt a család is szétment. Anyám egyedül maradt otthon, öcsém elment egy jó helyre ment ő is, egy ipari tanulnak, egy iskolába, és nagyon jó kereső marost lett az akkori Sztalinvárosba. Én pedig egy csodálatos helyre kerültem, egy paradicsomba kerültem. Furcsa az élet.